Barna hajszínt fogunk készíteni a modellnek. Nagyon fontos a tökéletes kommunikáció, hiszen a barna hajszínekből megkülönböztethetünk hideg, vöröses, lilás, naturbarnákat, így ki kell választanunk a tökéletes karaktert. Szilviának egy natur középbarnát, egy semleges fényű középbarnát ajánlottam. Ennek a hajszínek az elkészítéséhez alapvető fontosságú a visszapigmentálás. Vissza kell pigmentálnunk minden olyan hajszínt, amit 3 árnyalattal sötétebbre szeretnénk festeni. Szilvia érkezett egy 9-es színmélységű hajjal, 5-ös színmélységet szeretnénk neki készíteni, így a visszapigmentálást 7-es színmélységű arany árnyalatú festékkel fogjuk végezni. Visszapigmentálás esetében a keverési arányunk minden esetben 1:2-höz, minden esetben 3%-os hidrogénperoxiddal használjuk, és 15 perces hatóidőt fogunk használni. 4 részre osztjuk a hajat, és a világos részekre hordjuk fel a visszapigmentáló festékünket, azaz én jelen esetben a 7.3-as hajszínt a 3%-os hidrogénperoxiddal kikevert elegyet. Visszapigmentálás minden esetben 15 perc hatóidővel működik, majd ezután egy alapos öblítéssel távolítjuk el a hajról. Az alapos öblítéshez sampont nem használunk, csak teljesen eltávolítjuk a maradványokat, és megszárítjuk a hajat. Nem elég törölköző szárazra törölni, meg kell szárítanunk majdnem teljesen szárazra. Ezután tudjuk újra kontrollálni a kívánt színt, én jelen esetben az 5.14-es barnát ajánlottam Szilvinek. Az 5.14-es Cube festéket 1:1,5 keverési arányban helyezzük föl a hajnak a tövére, 4 részre osztjuk a hajat, először az alap leválasztásoknál kenjük be a hajat, majd ezek után szépen a hátsó részen kezdjük el felhordani a tőre a festéket. Ügyelünk a tiszta felhordásra, vékony passzékban egyenletesen hordjuk fel a hajfestéket, ezáltal minden egyes hajszál ugyanazt a festékmennyiséget kapja, elkerülve a haj foltosodását. Akkor, amikor a hajnak a tövét befestettük, semmi esetre se csatoljuk föl egy varkocsba a hajat, hanem hagyjuk levegőzni, hiszen a fejbőrnek a melege így egyenletes hajszínt biztosít. Húsz perc hatóidő után új keveréket keverünk ki a hajnak a végére. A haj végére mindig 1:2 keverési arányban használjuk az Evolution of the Cube-ot a pigment felhalmozódások elkerülése véget. 15 perc lesz a hatóidő, amíg a keveréket a haj végén hagyjuk, ezáltal biztosítjuk az intenzív szín végeredményt. Hátulról egyenletesen vékony passzékban felhordjuk a keveréket, itt az 5.14-es hajszín 10 volumennel kevertük ki, és ezt a színt szépen egyenletesen bemasszírozzuk a hajba. Az összhatóidő, amivel dolgozunk, az 35 perc.
Miután a kontúrokat alaposan áttöröltük, fellazítottuk, emulgáltuk a hajat, ezután Semi-Delino Color Protection samponnal átmossuk, és eltávolítjuk a hajfesték maradványait. Color blokkkal zárjuk a hajszál szerkezetét. A Color Block Treatment egy fejbőrbe masszírozható, mentolos, ánizsos anyag, ami nyugtatja a fejbőrt és zárja a haj kutikuláit. 5 perc hatóidő után fogjuk ezt öblíteni, és csak a festés napján alkalmazható színrögzítő termék. Semi-Delino termékcsaláddal fogom formázni a hajat, smoothing krémmel egyenesítem és formázom a hajat, hővédő permettet használok a haj vasalása előtt, így alakítom ki a végleges frizurát. Hajlakkal rögzítem, és hajfény sprével fényesíthetem a hajszínt. Az otthoni hajápolásra Semi-Delino Color Protection termékcsalád samponját és ampulláját ajánlom.